Bizony mondom néktek, amit megköttök a földön, a mennyben is kötve lészen, és amit megoldotok a földön, a mennyben is oldva lészen. Ha Jézus hívője vagy, ez teljes körű jogot, hatalmat jelent számodra a földön, az életed valamennyi területén. Ez a betegségek tekintetében azt jelenti, hogy hatalmunk van a betegségek erejét megkötni, megtiltani az életünk felett, és ha ezt megtesszük, akkor a mennybe is kötve lészen. Az oldásra, megengedésre és hatalmat kapunk ezen ige alapján. Isten a felelősséget nekünk adta azért, hogy mit engedünk megtörténni a saját, a családunk és a szeretteink életében. Nagyon megtanultam, hogy az ördög munkáját meg kell kötnöm az életem, a munkahelyem és a családtagjaim élete felett. Ki kell zárnom az ördögöt, a sátánt az életünkből.